Igen, tisztelt vendég, kik ma itten lesznek, vőlegény úrunktól illő búcsút vesznek. Mert a vőlegényünk lánykérőbe menne, de a rokonoktól előbúcsút venne. Szegénynek a szíve igen meg van hatva, saját szavaival hogy is búcsút kapja. Azért jött most velünk, hogy őt megkeresse, és élete végéig szívéből szeresse. Mert szerelem nélkül olyan ez az élet, mint a kopár szikla, mert a nap éget. Vagy egy kiszáradt fa, amelyik már nem él. Nincs rajta se kéreg, se termés, se levél. De azért titeket sem foglak feledni, ugyanúgy, mint eddig foglak majd szeretni. Szívemből itt hagyok egy picike részkét, és itt hagyom-e házat, mint fecske a fészkét. De darab szívből mindig visszakérek, mikor mind a fecske néha visszatérek. Hozzám olyan igaz, anyukám voltál, ki életet adtál, a széltől is óvtál. Tanítottál minden szépre és a jóra, bocsáss meg, ha néha nem hajoltam szóra. Bocsáss meg, ha néha meg is bántottalak, ha gyermekészel búba mártottalak. Most én ezt a tányért így eltöröm, és hozom, amivel össze kell söpörni persze a vesztesnek. Nos, tehát jóra, bocsássuk be őket, minden a férfi ember, gyereket, a nőket. Menjen be mindenki, foglalja el helyét, az ifjú pár egymásban örömüket leljék. És fogjon meg mindenki egy-egy pohár italt, ameddig bemennek, remélem, hogy kitart. Öröm és szeretet mai napunk ára, ígyunk az ifjú pár boldogságára. Mikor a szél fúj, kellett is kelengyen, pelenka, meg bólya, mert úgy 6 hónapra lekapolt a gólya. Azt hittem, hogy bajban meg voltam ijedve. Apám csak vigasztalt, erősen nevetve, kérdeztem, miért vagyok ijegységben mártva. Ez nem koraszülés, előre volt gyártva. Hölgyeim, uraim, itt a finom leves, mindenki eheti, mivel ez nem szeles. Nagyon finom étel, nem valami bóbli, ettől senki hasa nem fog fölfújódni. Mi, hogy férfiakul a világra jöttünk, megtörténik az, hogy galakra felöntünk. Ilyenkor az asszony durcás, morrol, orrol. Ezért kell most mondjak véleményt a borról. Az asszony már külön alszik, nagyon ritkán, ha velem, úgyhogy most már egész gyakran jut eszembe a nevem. Pedig az ő bociának megvan még a szarva, mégis most már úgy beszélsz, hogy mi van, te nagy marha. Javaslom, mindig a szépet keressétek, és ameddig értek, egymást szeressétek. Egyelőre talán elmondtam a jókot, adjatok egymásnak most egy forró csókot. Kívánjuk számukra boldog esztendőket, tisztelt vendégsereg, köszöntjük hát őket. Szeretettel éljék életüket végig, boldogsággal tele együtt még 100 évig. Mert az, aki szeret, számíthat áldásra. Hölgyeim, uraim, a viszontlátásra.